Sorozatok és borok, immár a második epizódhoz értünk, és ahogy a múltkor ígértem, a gangster sorozatok világába kalauzollak el benneteket. 5 nagyon jó kis gangster sorozatot fogok majd ajánlani a figyelmetekbe, és természetesen párosítok hozzájuk borokat. Tartsatok velem! Palancsa Laci vagyok, borvlogger, ez pedig a Dugóhúzó, borok, sztorik, emberek. Egy csomó érdekes téma a borok világából, ha eddig esetleg még nem iratkoztál volna fel, de nyitott vagy a borokkal kapcsolatos témákra, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára, és lehetőség szerint kapcsold be az értesítéseket is. Tony Soprano problémái a családjával. Mindkét családjával. Ugye van egy civil családja, meg van egy más típusú, mondjuk úgy maffia berkekben ismert családja, és mindkettővel problémája akad. Ez az alapsztoria ennek a nagyszerű sorozatnak. 99-ben egyébként az HBO hozta ki, és 2005-ig 6 évadon keresztül csodálhattuk meg ezeket a részeket és a kis hőseink kalandjait. New Jersey-ben játszódik a sorozat, és hát nagyon érdekes abból a szempontból, hogy valóban az első olyan sorozat volt, ami tényleg reálisan ábrázolta keményen az erőszakot, szabadszájúságáról is híres ez a sorozat, és nagyszerűen sikerültek a szereplő válogatások, ezért aztán tényleg egy parádés gárda alakítja a különböző szereplőket. Érdemes megnézni, hogyha valaki még esetleg nem látta. Na és hogy milyen bort ajánlok hozzá, nem volt túl nehéz a választás, ugyanis a főhősünk ugyebár egy pszichiáter hölgynek önti ki mindig a lelkét, és nincs túl nehéz dolga, amikor bort akarok párosítani a sorozathoz, ugyanis a pszichiáter hölgyet Lauren Bracco színésznő alakítja, ő pedig korábban más gangster filmekben is megfordult. Civilként egyébként saját márkájú bort dobott piacra, ez volt a Bracco Wines, és főként francia meg olasz borokat szereti. Éppen ezért, mivel egy amerikai, de olasz maffia család életében nyerhetünk bepillantást, egy Pinot Grigio-t ajánlanék, egy jó kis fehér bort. Persze, hogyha valakinek nem sikerül hozzájutni egy eredeti olasz Pinot Grigio-hoz, akkor ennek a magyar megfelelője, a Szürke Barát is kiválóan megteszi. Magyarul Gangster Korzó. Ez a sorozat a szeszcsempészés időszakának az elejére repít minket Amerikába, egészen pontosan Atlantic City városába, és hát megismerkedhetünk a hajdani maffia világ nagy-nagy vezéreivel. A főszerepben Steve Buscemit láthatjuk, aki Nucky Thompsont alakítja, de olyan emblematikus figurák is előjönnek, mint Jimmy Dalmody, Al Capone, Lucky Luciano, Arnold Rothstein, szóval tényleg a gangster világ krémjével ismerkedhetünk meg. Ebben a filmben is bőven van erőszak, és hát mivel szesztilalom van, ezért hát nem olyan sok az alkohol benne, de azért nem is olyan nagyon kevés, mert ezek a fiúk, hát mondjuk meg őszintén, nem tartották be a szesztilalmat. Éppen hogy abból éltek meg, hogy csempészték ezt. Persze, mivel Amerikában vagyunk, leginkább a whisky csorgott, de a sorozatban nagyon sokszor pezsgőznek, mert azért mégiscsak a felső tízezernek és a gazdagoknak a legfontosabb itala a champagne. Úgyhogy emellé a sorozat mellé egy igazán finom, jó kis pezsgőt ajánlok. Nem muszáj francia eredeti champagne-nak lennie, Magyarországon is kiváló tételeket választhatunk mellé. Egyébként a sorozatban sokszor csendülnek a pezsgős poharak. Csendüljön akkor is, amikor mi nézzük. Váljék egészségünkre! A kokain terítés kezdete. Pablo Escobarnak, meg a többi drogbárónak a küzdelme az amerikai drogellenes rendőrséggel. Évadokon keresztül követhetjük mindezt szemmel, és hát valljuk meg őszintén, a kolumbiai drogbárok nem nagyon válogatnak az eszközökben, hogy elérjék a céljaikat. Tényleg vannak véres jelenetek ebben a sorozatban. Nem volt könnyű mellé bort választani, mert a kolumbiaiak nem igazán nagy boros nemzet, sokkal inkább a tekilát, meg a rumot szeretik inni, és leginkább ez is jelenik meg a sorozatban, de ahogy utána jártam, láthattam és megfigyelhettem, hogy azért Kolumbiában is van szőlőtermesztés és borkészítés, bár nagyon nehéz körülmények között, ugye nagyon párás a levegő, az időjárás igazából ellenük játszik, de azért egy-két kis területen tudnak bort készíteni, és főként Cabernet Sauvignon-t, illetve Chardonnay-t terelnek a palackokba, úgyhogy egy ilyen kemény sorozat mellé mindenképpen egy igazán férfias karakán Cabernet Sauvignon-t javasolnék, hogyha az kerül a poharunkba, és ezt a sorozatot nézzük, az egy jó párosítás.
Evezzünk hazai vizeken tovább, és hát egy igazán kemény, de nagyon sikeres magyar sorozat, ugye az Aranyélet, ami nem csak itt az országban, hanem az egész világon nagy sikereket ért el. Az IMDb listáján a 69. helyen áll, vagyis a világ összes sorozatát figyelembe véve a 69. legjobbnak számít. Ez persze egy 2019-es adat volt. Egy család életébe nyerünk betekintést, akik hát szeretnek nagylábon élni, csak nem mindig jön össze nekik, és mindenféle piszkos eszközökhöz nyúlnak, hogy megteremtsék az anyagi hátteret, és ez bizony sokszor nagyon-nagyon kemény, kőkemény konfliktusokkal jár, és betekinthetünk úgymond egy picit abba a magyar típusú maffia életbe, amiről talán elképzelésünk sincs. Viszont a filmben többször is megjelenik a bor, mint olyan, és hát az egyik kedvenc jelenetem is ehhez kötődik, amikor Atis, amikor éppen a harmadik évad elején egy sikeres periódusát éli a családjával, egy borásznak magyaráz egy kerti partin, és azt mondja a pohár borra tekintve, sejmes tanninok, harmonikus gyümölcsösség, és a lecsengésben egy kis fekete csokoládé. Hát kb. Ennyit ért hozzá, egyébként mindig ezt mondja minden borra, de ha már itt tartunk, akkor én egy magyar sorozathoz mindenképpen egy magyar fajtát ajánlanék, egy olyat, amiben még akár ezek a jegyek is megjelenhetnek, ez pedig nem más, mint a kékfrankos, ami drága jó kékfrankosunk, a legnagyobb területen termesztett magyar kékszőlőfajta, úgyhogy szerintem ehhez a sorozathoz mindenképpen passzolni fog. Egy kékfrankos. Már a sorozat címéből következtethetünk arra, hogy tényleg pokoli mélységekbe megyünk le. A nápolyi maffia világ életébe nyerhetünk betekintést, méghozzá a Savastano család történetén keresztül. Megismerhetünk emblematikus maffia vezéreket, és hát itt is aztán hullanak az emberek, mint a legyek. Laci szerint sokkal többen meghalnak benne, mint a Trónok harcában, azért valljuk meg őszintén, ez nem gyenge. Az is érdekes, hogy a sorozat alapját egy olyan könyv szolgáltatta, amelynek szerzőjét a mai napig hát keresi a maffia, éppen ezért ő elbújdokolt, mert hogy tényszerűen írt le történeteket nevekkel, mindennel együtt, és ez nem annyira tetszett a maffia vezéreknek. Viszont hogyha megismerjük Csírót, megismerjük Gennárót és a többi szereplőt, akkor megismerhetjük Nápolyt és környékét a sorozaton keresztül, és ha már ott vagyunk, akkor válasszunk ennek alapján bort, egy olasz bort. Campania tartomány, ahol járunk, nagyon híres az Aglianico nevű fajtáról, ami egy hihetetlenül karakteres, nagyon tanningazdag, magas alkoholtartalmú, testes, férfias, karakteres bor, és ennek az egyik legszebb változata a Taurasi. Ezt egyébként tényleg az egész világon elismerik, ez egy nagyon szép bor, és szerintem kiválóan passzol emellé a sorozat mellé. Ha megtehetjük, hogy egy Taurasit szerzünk be, akkor az mindenképpen jó párosítás lesz a gomorrával. Egészségünkre! A következő epizód tartalmából. A következő részben ugyancsak sorozatokhoz párosítok borokat, ezúttal a sci-fi világba kalandozhatunk el. Nem lesz könnyű dolgom, de a sci-fi sorozatokhoz is lehet szerintem borokat találni. Tartsatok velem legközelebb is. Palancsa Laci vagyok, borblogger. Ez pedig a Pinot Noir. És ez a dugóhúzó. Borok, sztorik, emberek, érdekes boros témák, mindenféle vetületében a borvilágnak. Hogyha tetszik ez a dolog, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornára, és kapcsold be mindenképpen az értesítéseket is, hogy első kézből értesülj, amikor új videó jelenik meg a dugóhúzón. Egyébként minden pénteken jön új tartalom, néha-néha még kedden is.